Sziasztok! Megnézzük az ikerlángokkal, mi a helyzet, mi újság velük, a, hogyan alakult a kapcsolatuk, hogy vannak ők, hogyan gondolkodnak egymásról, lássunk is neki. Az én értelmezésemben ikerláng egy férfi és egy nő kapcsolódása lehet, és ellentétben azzal, ami terjeng itt az interneten, nem kifejezetten szerelmi kapcsolódásról van szó. A legtöbb esetben az ikerlángok azok olyan kapcsolatban vannak, aminek a szerelmi kapcsolódási lehetősége nagyon minimális, olyan 10-20% környékén van, hogy realizálódhat, de nem lehetetlen, viszont rengeteg tanulnivalójuk van egymástól, és ők ezért találkoznak, és azért, hogyha ők találkoznak, akkor onnantól kezdve egy visszafordíthatatlan pályára állnak. Ezért nem tudják elfelejteni egymást, ezért nem tudják ezt a kapcsolatot lerakni, és itt ez a lényeg lenne, hogy megtanulni, hogy hogyan lehet ezt a kapcsolatot úgy kezelni, hogy megmaradjon a normális élet is mellette. És ez nagyon fontos lenne, és mindaz, amit össze-vissza lehet olvasni, az olyan, mintha egy rákos betegséget gyógykenőccsel kezelgetnénk. Nem fog meggyógyulni tőle, hogyha nem tudjuk, hogy mi a daganatnak az oka, akkor ezt nem fogjuk tudni kezelni. És nekem ez a véleményem, hogy, és ez a tapasztalatom is, hogy bizony lehet ezt megélni nagyon is kedvezően, de ez kinek hosszabb, kinek rövidebb idő alatt, de sikerül. Találkoztam már nagyon szép eredményekkel, volt akinek néhány hónap kellett hozzá, volt akinek fél év, egy év, de össze tud jönni, de nagyon másféle gondolkodást igényel, mint amit most gondolunk, illetve ez a lényeg benne, hogy ez nem úgy kell erre a kapcsolatra gondolni, hogy húha, akkor megismertem, és akkor ásókappa, és mi együtt élünk. Nincs kizárva, de legtöbb esetben nem ez az elsődleges cél. No, akkor megnézzük, hogy mit tudhatunk meg erről a párkapcsolatról, ikerláng kapcsolatról, hol vannak ők, hogy vannak, mit lehet róluk tudni, milyen az ő kapcsolatuk. Milyen az ő kapcsolatuk most, akikét látjuk, mivel vannak elfoglalva. És amiket én itt most ilyenkor kirakok, az pontosan azt segíti, hogy ez a változás, illetve amiért ők találkoztak, azt megértsük, hogy mi történik a háttérben, megértsük a folyamatot, és ezzel segítsük magunkat, meg ezt a kapcsolatot a gyorsabb haladásra, az ikerláng úton való gyorsabb haladásra. Láthatóan nehézséget az jelenti, hogy a találkozások, hogyan valósulnak meg a találkozások, és itt némely esetben én úgy látom, hogy az égiek közbeavatkozása is folyamatban van, mégpedig azért, hogy egyrészt a kommunikáció nem működjön, ennek lehet például olyan akadály is ebben, hogy akár betegség, de valamilyen mindenképpen olyan akadály, hogy ne tudjanak egymással igazából beszélni. És ezeknek megvan mindennek az oka, hogy miért ne tudjanak beszélni, mind ahogy annak is megvan az oka, hogy mint mondtam, hogy ők miért találkoznak. Na mindjárt megnézzük ezt a betegséget, hogy erről mit tudhatunk meg. Hát itt azt mutatják a lapok, hogy azért van ez a kommunikációs korlát, hogy a férfi pár, az ikerláng férfi tagja
kénytelen legyen elmélyülni a saját gondolataiban, kénytelen legyen több időt foglalkozni azzal, hogy ő benne mi zajlik le, és mit él meg, és ő valójában ki ő, min megy keresztül. Mert, és azért mondom, hogy a férfi tagja, mert Ikerlán kapcsolódásnak a nagyon nagy százaléka azt mutatja, és ezt nem én mondom, hanem azok az írások, amelyek akár több száz évvel ezelőtt már ezzel foglalkoztak, hogy azt mutatják, hogy a férfi tag az, aki kevésbé fejlett tudatosság szintjén, és neki vannak, és a tudatosság az leginkább a hitre vonatkozik itt. Tehát neki kell az ezen a téren jobban elmélyülni. És akkor itt megmagyaráznám, hogy miért. Tehát nincs itt semmi olyan a háttérben, hogy ez a férfiak emiatt rosszabbak lennének. Egész egyszerűen azért, mert ők egész generációk során keresztül, tehát az evolúciós fejlődésben is, ők voltak azok, akik az anyagi biztonságot teremtették meg a család számára, a nők pedig az érzelmi biztonságot. És mivel ők teljesen másképp élték meg, a férfiak ugye az anyagi hátteret biztosították, ezért ők nem értek rá erre a lelkizésre. Így aztán az ő lélekfejlődésük kicsit lassabban haladt előre. Sok esetben kénytelenek voltak csatába menni, háborúba menni, ami viszont visszavetette őket a fejlődésben, hiszen ilyenkor a lélek, ahogy a Harry Potterben is mondták, meghasad, és olyankor azt újra kell építeni, és ezért van az, hogy vagy a férfi lélek ikerláng társak, vagy ikerláng pár férfi tagja, ők kevésbé tudtak lelkileg fejlődni, viszont ez a mostani állapot leginkább azért találkoznak egyébként, hogy itt a férfit, vagy a kevésbé fejlettet segítse a másik ebben a lélek fejlődésében, hogy kiegyenlítődjenek. Biztos sokat láttátok már a taróban is, hogy van az a kártya, hogy kiegyenlítődés. Ezt a fajta kiegyenlítődést is jelenti, meg a saját életünkben is az anyagi világ és a lelki világnak a kiegyenlítődését jelzi, és ez itt mind a kettő látható. Még megnézzük a találkozásra, hogy az ott mit jelent, a látogatásra, arról mit tudhatunk meg. A találkozások hiányában az érzelmek is mondjuk úgy, hogy csorbát szenvednek, ami nem igaz. Tehát, hogy valójában nem annyira látványosak, nem annyira lángolók, nem annyira olyanok, hogy ilyen feszítő jelleggel, de valahányszor ott belül a másik személyre gondol, például a férfi, akkor benne ott van az a melegség. Viszont egyelőre nem látszik a lehetősége annak, hogy ebből egy konkrét kapcsolat legyen, és mint elmondtam, az ikerlán kapcsolódásoknak nem is feltétlenül ez a célja, bár nincs kizárva, de ahhoz el kell érni azt, hogy ők a kiegyenlítődés náluk olyan mértékig megtörténjen, hogy abból jó legyen, hogy abból ne vállás legyen a végén. Jó, akkor megnézzük, hogy hogyan vélekednek ők egymásról, milyen gondolataik vannak egymással kapcsolatosan. És tudom, hogy én az ikerlángot kicsit másképp látom, mint amit mindenhol mondanak, de ők csak szimplán az anyagi világot nézik, én pedig szimplán nem. Tehát nem az a lényeg egy ikerlán kapcsolódásnak, hogy az anyagi világban mi most összeboruljunk, és csak mi legyünk egymásnak, és mint ahogy az életünknek sem ez a célja. Nem ezért vagyunk, a Teremtő nem ezért ajándékozott meg bennünket az élet lehetőségével,
és a fájdalmakat azért éljük meg, mert folyamatosan ezt figyelmen kívül hagyjuk, és nem az égi célokat helyezzük előtérbe, hanem a földieket, és azok meg hát úgy működnek, ahogy. Na, szóval mit gondolnak egymásról az ikellánk tagjai, a férfi mit gondol a nőről? Mit gondol a férfi a nőről? És a nő mit gondol a férfiről? Hát érdekes. Gyakori, egyik nehezítő tényező az ikellán kapcsolódásban, mert, és amit meg kell tanulni a férfinak, az, hogy a nő többnyire idősebb, mint a férfi. Nagyon sok esetben látom azt, hogy hát csak ilyen 6-7-8 év különbség van, de sok esetben láttam már olyat is, hogy 20-30 év különbség van, és mégis működik kettejük között ez a hatalmas vonzás, amit az ikellán kapcsolódás produkál. És itt a férfi azt gondolja, hogy bár idősebb a nő tőle, de nagyon-nagyon vonzó, és nagyon-nagyon jó vele lenni, nagyon jó az a megélés, amit mellette megtapasztal. És akkor itt kérnék szépen az özvegyasszonyra. És az örvendezésre is. Hát bizony nagyon sok esetben itt az, hogy jó vele megélni, az a testi vágyakra is vonatkoznak, hogy a férfi azt éli meg, hogy hiába idősebb ez a nő, őt mégis hatalmas vágyakozással és szenvedéllyel tölti el, ugyanakkor pedig fél attól, hogy nem tudnak egyforma értékrendet kialakítani, akár koruk miatt is, akár más miatt is. Valami volt az eszemben, amikor ezt kiraktam és elment, úgyhogy valószínűleg arról nektek nem kell beszélni, mert úgyhogy valamit nekem kell ebből tudni, majd később, de lehet, hogy később kell elmondjam. És a nőnél meg azt látjuk, hogy ő pedig arra gondol a férfival kapcsolatban, hogy a férfi nem szereti. Na most ezért van nagyon fontos szerepe annak, hogy az női ikelláng dolgozzon magán, mivel ő azért, az ő szerepe egy ilyen kapcsolatban a stabil érzelmi háttér biztosítása. És ő nem engedheti meg magának ezt az állandó bizonytalankodást, hogy jaj, most szeret engem, vagy nem szeret, neki tudnia kell. És biztosan kell tudni azt, hogy ha én ikellán kapcsolódásban vagyok, az biztosan kell tudnia, hogy az a másik fél, ő szeret. Ha nem mutatja, ha hátat fordít, akkor is. Ez a női félnek, a női kellántagnak a feladata, mert ez azt mutatja, hogy ő hisz a teremtőben, hisz ebben a kapcsolatban, hisz abban, hogy nekik együtt dolguk van, és nem feltétlenül ebben a világban. És amikor ezt így el tudja fogadni, akkor ő egy hatalmasat ugrik előle a lélek fejlődésében. Ő például ezért találkozott az ikellánk párjával. Az előbb elmondtam, hogy a férfinak mi a legnagyobb probléma, amiért ő neki ez az életébe jön, és most a nőnél mondom el, hogy ő ezért találkozik. Tehát mindenkinek megvan a maga feladata és szerepe egy ilyen kapcsolatban, más-más szinten, ott, ahol ők tartanak. És akkor megnézzük, mi ez a veszteség, mi ez a és a szerelemre is.
gyakran előfordul nehezítésként, mint ahogy az előbb itt mondtam, hogy ez egyik nehezítő tényező, a másik nehezítő tényező az, hogy egyik vagy mindkét fél már kapcsolatban van, és gyakran nehezítő tényező az, hogy az a kapcsolat olyan, amilyen, és ez miatt érzi itt az, hogy nem szereti a férfi, mert nem úgy viszonyul hozzá, nincs meg az a mennyiségű találkozás, nincsen beszélgetés, nem mondja el, mit érez, nem mond róla semmit. Igen. És ezt mondtam az előbb, hogy ennek ellenére kell tudnia egy ellenkapcsolódásban. Megvannak egyéb jelek is, és akivel beszélek ilyen témában, aki többnyire megkeres ebben a témában, azok mindegyike érzi azokat a plusz egyéb jelenségeket, amiről itt nem nagyon szoktam beszélni, ezért ezt nem is tudják elmondani, hogy mit hallották, hanem ezt pontosan azért is nem beszélek róla, mert vannak speciális jelek, ami a valódi ellenkapcsolódásnak a velejárója, és az is része ennek a tanulásnak, az is egyfajta áldásként van jelen az életünkben, és jó lenne, hogyha ezt az áldást föl tudnánk használni, mert nagyon fontos ennek a negatív hozzáállásnak a legyőzésében, hogyha azt felismerjük. Szóval itt a gondolataikban itt a kétséget abban látja a férfi, hogy vagyis nem is kétséget lát, ő azt látja, hogy itt annak ellenére, hogy itt milyen nagy fizikai síkon megnyilvánuló különbözőségek vannak, mégis milyen jó együtt lenni. A kétség itt van a női fél részről, hogy de hát a férfi az el van magába, de hát a férfi az ezt csinál, de pontosan ezért kell tudni, hogy mi történik, és miért történik, hogy ezt elfogadjuk, és azt is elfogadjuk, hogy ennek ez a menete, és ehhez jön a segítség, de minden akkor jön, amikor annak jönnie kell. És megnézzük, hogy milyen érzések vannak benne, milyen érzések vannak bennük, ikerlánk női és férfi tagjában, kettőt ismét először a férfi hogyan érez a nő iránt, mit érez a férfi ikerláng a nő iránt, mit érez, sokat érzékelek itt közben, amelyik úgy szól, hogy engem. És a női fél mit érez el a férfi ikerláng iránt, már kevesebb van. Hát a férfi részéről egy mély ajándéknak éli meg, de tényleg ilyen nagyon mély lelki ajándék, lelke mélyéből éli meg azt, hogy ez egy ajándékkapcsolat. Mint ahogy mondtam az előbb is, hogy gondolataiban látszott, hogy mindegy, hogy milyen korkülönbség van, vagy milyen nehezítő körülmények vannak, ő rácsodálkozik arra, hogy mégis micsoda vágyat él meg a másik személy iránt, és pontosan emiatt a rácsodálkozás és a kiapadhatatlan vágyakozási forrás miatt érzi ezt ilyen nagyon, nagyon nagy ajándéknak. Na nézzük itt az ajándékot. És a lelkészt is. Hát nagyon nem jól, úgy látja, hogy nem jól alakulnak a dolgok, de rengeteget gondol arra, hogy mégis a reményeinek megfelelően alakuljon ez a kapcsolat. Függetlenül attól, hogy mi történik. Tehát itt a férfiban itt most nagy várakozásokat érzékelek, arra vonatkozóak, hogy jól alakulnak a dolgok. Valahogy olyasmit érzékelek, mint amit én megélek az elmúlt 1 hónapban, tehát amióta beléptünk ebbe az évbe,
hogy bennem ilyen nagyon-nagyon pozitív várakozás van. Nem tudom, mi történik majd. Nem is fürkészem a saját életemet, de mégis azt érzem, hogy valami nagy közelek. És nem tudom, hogy ez mi lesz, de hogy olyan várakozást tevé az egész, és az ő részéről is ezt érzékelem itt. Nem ilyen nagyon nagy mértékben, mint ahogy én élem, de hogy ő is ilyen reménytelien éli meg a napjait, érzéseit veled kapcsolatosan, vagy az Ikerlán másik pár tagjával kapcsolatosan. Na, megnézzük, hogy a női részről, hát őnála nem azt a pozitív felhangot érzem mögött, hanem pont a másikat. Na, nézzük a betegségre. Milyen érzések vannak benne. És a gyermekre is. Ha te vagy itt és te hallgatod ezt a részt, akkor kérlek, ne a negatívra fókuszálj. Ez tele van azzal, hogy mi van, hogyha ő mást választ, mi van, hogyha ő nem tud túllépni a saját korlátain, mi van, hogyha ő nem tudja hátrahagyni azokat a dolgokat, amit neki hátra kéne hagyni, mi van, ha igazából nincs is benne vágy, és tele vagy ilyen bizonytalan kérdésekkel, hogy mi van, ha, és miért nem is csinálja, és miért nem úgy viselkedik. Ez nagyon-nagyon ego. És az ikerlán kapcsolódás a te részedről, a női fél részéről egyértelműen arról szól, hogy neked ezeket a kétségeket teljesen is, és szinte 100%-osan magad mögött kellene hagyni. Ezzel az egyetlen dologgal tudod támogatni a másik személyt. Csak azzal lehet őt támogatni, hogy te ilyen magabiztosan tudod, hogy ez a kapcsolat, ez mindenképp a teremtő kezében van, és ő azért adta ezt a lehetőséget, hogy találkozzatok, mert neki veletek dolga van, és hogy el kell fogadni, hogy ez most éppen pillanatnyilag ez egy ilyen periódus, hogy most ezt kell megtapasztalni, de majd biztosan jön a jó periódus is. Tehát, hogy így ezt a nagyon sok negatív érzést, ezt hátra kellene hagyni, mert itt ez nem fog előbbre vinni, sőt, nagyon-nagyon eltávolít majd tőle. Bocsánat, nem szeretnék én itt senkit sem bántani, csak amit érzékelek itt tele vagyok ilyen feszültséggel, miközben ezt vagy erre fókuszálok, ezekre a lapokra, hogy itt annyi elvárás van, hogy minek hogy kellene lenni, de az nem fog úgy történni. Biztosan mondom, hogy nem fog, bárkinek bármilyen elvárása van. Nem úgy fog történni. Azért, mert neked ez az elvárásod. Ez a ikerlán kapcsolódás nem erről szól, hogy nekünk bármiféle elvárásaink lehetnek magunkkal, hogy kéne viselkedni, kinek mit kéne mondani, tenni. Nem. Egyről szól, hogy mi magunkat a lehető legmagasabbra hozzuk fel. Őnek is erről szól, az ő részéről is erről szól, csak ő egy más szinten van, ő más módon kell neki csinálni, és nem tudjuk neki megmondani, hogy mi a dolga, mert azt se tudjuk, hogy ő hol van. Mindenki máshol van. És én ezt a különböző ilyen videóban próbálom ezt érzékeltetni, hogy nagyon-nagyon eltérő a szintünk, és nagyon-nagyon különbözően kell reagálnunk az isteni energiákra, attól függően, hogy ki hol tart. Megnézzük, hogy akkor hogyan alakul ez a kapcsolat
a következő egy-két hétben hogyan alakul ez az ikerláng kapcsolat, a következő egy-két hétben hogyan alakul az a kapcsolat, a következő egy-két hétben. Hát lehetséges, hogy ő titokban arra készül, a férfi részről mondom most, titokban arra készül, hogy azokat a magának tett vagy másnak tett ígéreteit, amelyekről közben belátta, hogy ez számára előnytelen, illetve megkötözi őt, nem is csak az, hogy előnytelen, hanem hogy őt egy bizonyos szituációba köti, oda bilincseli, akkor azokon változtasson. De úgy látom, hogy ezt először gondolatban, a fejében szeretné lejátszani, és ez az, ami a következő időszakban őt leköti. Nézzük a özvegy férfit, hogy mit tudhatunk meg róla. Anyagi veszteség. Hát ott lesznek benne ezek az anyagi veszteségtől való félelmek is mindenképpen. Tehát azért mondom, hogy így amikor ő magába mélyedve mérlegeli az ő ígéreteit, szerződéseit, kimondott vagy kimondatlan kötelékeit, akkor azt is mérlegeli, hogy ennek ránézve milyen hatalmas veszteség lehet a következménye. Most a kevés pénzre kérek még. És hogy hogyan tudna ő egy új életszakaszt elkezdeni, ez is nagyon, nagyon frusztrálja és nagyon zavarja a következő időszakban. Itt mondanám, hogy a február 1-i, tehát igen, a vasárnapi mire vágyik, illetve amit érez a szeretet kedves, abban a videóban beszélek annak az energetikai hátteréről, hogy miért van ez. Itt az egész, ez most ahhoz is kapcsolódik, főleg amit a következő időszakban itt látok, ami ott van. Tehát, hogy ő, akiket ez érint a videó, az biztos, hogy nekik szól az isteni energia, ami most érkezik. Tehát érdemes azt a videót is megnézni, arról nem is beszélve, hogy abban például azt is megkérdeztem, hogy elengedés technikáról szeretnék élő közvetítést, úgyhogy ehhez véleményt és egyebeket kértem, de ott jó soká beszéltem róla, ezt nem szeretném megismételni. Viszont az látszik, hogy köztetek mindenképpen úgy alakul, vagy hát ennek az ikerláng párnak a kapcsolatában úgy alakulnak a dolgok, hogy itt az elengedés és az átalakulás, a régi dolgok elengedése és az új beengedése, az nagyon fontos lesz. Úgyhogy köszönöm, hogyha itt vagytok, és megnéztétek a videót, ha tetszik a lájkot, a feliratkozást is, hogyha még nem vagytok feliratkozva, kommentben megírhatjátok, hogy mit gondoltok erről, az egészről, és kívánom, hogy mindenkinek a legjobban alakuljanak a dolgai, amíg legközelebb találkozunk. Sziasztok!